melegebb, mint amikor jöttünk. Mi fog történni, mester? A hajót a vízre tesszük. Igen? Mondd el, hogy hogy kell beindítani. A pücökét, Igen? bedugjuk a kockába. Igen? Melyik gomb micsoda? Pirosra állítjuk és a zölddel indítjuk. Igen? Nagyon fontos, hogy ne nagy gázzal megyünk. És a mester jetskizik. Na, most elment a távolba, várhatunk mire visszajön.